A busa sportszerű horgászata az utóbbi néhány évben igazán népszerű és felkapott téma lett. Ennek egyik legfőbb oka, hogy a nagy természetes vizeinkben, főként a folyóinkban rendkívüli mértékben megnőtt a számuk. A másik pedig, hogy egyre több ismert és népszerű horgász ad olyan hasznos praktikákat és tanácsokat, amelyek segítségével szabályosan is megfoghatók ezek a planktonevők. Gondoltam egy merészet, és országjáró körútra indultam, hogy felmérjem és bemutassam azokat a vízterületeket, ahol a legnagyobb számban élnek a busák. És ezzel együtt felkerestem azokat a helyi specialistákat, akik a legmagasabb színvonalon művelik a busa horgászatát. De ahhoz, hogy igazán tartalmas és változatos legyen ez a sorozat, szükség van a te segítségedre is. Kérem, írd le, oszd meg velünk, hogy hol élnek busák, hol érdemes rájuk horgászni. Országjáró körutam a Visegrád-öbölben kezdtem. Ez a nagy Duna folyóval van élő közvetlen kapcsolatban, vízszintje vele együtt ingadozik, változik. Állóvíz jellegű, de halfaunája nagyon hasonlít a Dunához, hiszen be tudnak ide úszni, többek között a busák is. Itt nem más, mint Sipos Gábor kollégám és csapattársam lesz a helyi kalózom, vagy mondhatnám úgy is, hogy a helyi szakértőm. Ő és Simon Zoli barátja már nagyon sok szép busát fogott itt a Visegrád-öbölben és a Pilismaróti-öbölben, ami nem túl távol van innen. Erről készült már több videó és írás is, amelyek a Haldorádó YouTube csatornáján és a Haldorádó horgászportálon megtekinthetők. Sipi, milyen évetek volt a busázás szempontjából? Jó néhány éve űzzük már Zoli barátommal a busákat itt a környezőbőlben, de nyugodtan mondhatom, hogy soha ilyen eredményes évünk nem volt, még mint ez az idei. Ennek egyik oka, hogy úgy tűnik, ezek a busák soha nem fogynak el a Dunából, sőt, amit egyre több lenne. A másik pedig az, hogy az a módszer, amit így próbálunk összerakni, egyre inkább összecsiszolódik. Bár nagyon egyszerű ez a technika, de minden egyes próbálkozásunk során valamit hozzátettünk, valamit elvettünk, és így állt össze az a végtelen egyszerű, de nagyon hatékony módszer, amit ma be fogunk mutatni. Nagyon felcsigáztál, kezdjünk is hozzá. Első és legfontosabb lépés, hogy bekeverjük azt a csalogatóanyagot, ami a busa horgászatához nélkülözhetetlen. Meg is mutatom, hogy miből áll ez. Azt tudod egyébként, hogy nagyon sokan ezt az egyszerűnek tűnő etetőanyag keveréket is filtrőrzött titokként kezelik, tehát olyan, hogy megmutassák, hogy miből áll össze egy busázó etetőanyag, hát legritkább esetben következik be. Sokan ugye ezt misztikumként kezelik, hogy most a busa horgászatához kell tej, tejpor, patolt kukorica, meg mindenféle csodaszer. Szerinted mi kell ahhoz, hogy valóban egy hatékony busázásra alkalmas kaját keverhessünk? Az elmúlt években nagyon sokféle kifejezetten busára készült etetőanyagot próbáltunk itt az öbölben. Sőt, mi is kísérleteztünk saját keverésekkel, mire jutottunk odáig, amit ma itt használni fogunk. Ugye a busa horgászatának két alappillére van véleményem szerint, legalábbis az etetőanyag terén. Az egyik az, hogy ez a kaja felhőzzön, tehát felhívja a busának a figyelmét arra, hogy ott van táplálék. A másik pedig, hogy tartalmazzon nagy mennyiségben fehérjét, hiszen hát a busa természetes tápláléka ugye a plankton, az is nagy rész fehérje. Ezt próbáltuk mi úgy összehozni, hogy ez a lehető legegyszerűbb legyen és a legeredményesebb. A nekünk bevált busázó keverékben a felhősítésért az őrölt kukoricapogácsa, tehát TTX felel, ebből 3 zacskó kerül bele a keverékbe, míg a fehérjét itt a Top Method Fede Total Fish szolgáltatja, ebből 1 zacskó kerül bele. Mehet rá a víz? Persze. Ez már azért elég nagy mennyiségű keverék, fúrógéppel hatékonyabban haladunk. Mire kell ügyelni a nedvesítés során? Mennyire legyen az tapadós? Nem szabad túlságosan vizesre keverni. Az a cél, hogy olyan 2-3 percen belül a kosár teljes tartalma kioldódjon, hiszen a dobások is egyébként ilyen 5-10 percen belül vannak egymás után, nem szabad sokat várni itt 2 dobás közt. Nagyon érdekes, soha ki nem próbáltam volna még ezt a keveréket. Ilyen kukoricás, halas, semmihez nem hasonlítható illata van neki. És ezt annyira szereti a busa? Igen, és ami talán még fontosabb, hogy nagyon jó az állaga, ilyen könnyed, laza szerkezetű, nagyon jól lehet gombócolni, gyúrni, de villámgyorsan oldódik a vízben.
Az itt meghorgászandó távolságot én 33 méterbe jelölném ki, ugyanis az öböl ezer részén azt tapasztaltuk, hogy a bentebbi távokon jobban van busa, legalább ez a 30-35 méter kell, hogy itt eredményesen lehessen horgászni. Miközben a túloldalon ott ilyen 10-15 méter és már jól fogják a busát, de nekünk ez a kedvenc helyünk itt, úgyhogy most ehhez alkalmazkodunk. Oké, tehát akkor 33 méter lesz. Igen. Ez ugye egy 3 méteres távolságmérő, úgyhogy 11-szer kell körbetekerni, és utána beakasztani az orsó klipszébe a zsinort. Nagyon fontos, hogy mivel horgászat közben a klipszből mindig ki kell akasztani a zsinort, hogy a busa heves kapásán, nehogy bajt okozzon, ezért érdemes egy zsinórjelölő filccel megjelölni a zsinort. Ez egy rózsaszín filc, tökéletesen látszódik a fonott zsinóron. Távolság már adott, nincs más hátra, mint felcsalizni és bedobni. A horgászatot itt nem úgy szoktuk mi indítani, hogy egy nagy alapozó etetést bedobunk, hanem az első órában elég sűrűn, 2-3 percenként akár bevetünk egy-egy nagy gombócot. Tulajdonképpen így is bekerül annyi kaja a vízbe, hogy mire kezd összeállni a busa, olyan 1-1,5 óra múlva már jelentős mennyiségű kaja van ott az etetett helyen. Ilyen kis visszafogott méretű gombócokkal érdemes ezt a technikát művelni. Visszafogott persze, ilyen narancsnyi méretű gombóc, hát ez legalább van, mutasd. Hát így. Ilyen 150 g, vagy még több is, nem? Igen, a Big River Bot ezt szereti. Hát azért használunk ilyen erős felszerelést. Ennél a módszernél is kulcsfontosságú a pontos horgászat. Éppen ezért fogunk csak egy-egy bottal horgászni, hogy ne húzzuk szét a busákat. A távolság ugye adott, a célpont pedig ott a hegyen található rádiótorony. Ezt próbáljuk majd mind a ketten megdobni, így vélhetőleg olyan 2 négyzetméteres körbe össze tudjuk gyűjteni ezeket a nagy halakat. És dobás után természetesen első, hogy a klipszet ki kell venni, mert ha kapás van, akkor az visz mindent, mint a piros ász. Én is megkínálom őket egy ilyen termetes gombóccal. Ez szimpatikus. Az már grapefruit, nem narancs. Ez már grapefruit. Hát, hogy 300 g-ot el lehet dobni ezzel a bottal, akkor az meg se kottyan neki. Azért az jól látható, hogy nincs ez túl bonyolítva ez a dolog. Ez az egyszerű horgászat, az tulajdonképpen nem kell más, mint egy vödör etetőanyag, jó erős bot és egy kis toki, valamint némi hungarocell, és kezdődhet is a peca. Most már egész kellemes idő van. Csak utána gabajodás. Ez az. Beakasztottam. Hát beakasztottam rendesen. Megvan az első busa? Aha. Az lesz? Biztos. A pasát már fenn a víz tetején. Jó, de jó. Húztak a hungaroszelek. Ja, kiköpte a csalit. Ki? Nem íz lett neki. Jó, ez próbálkozik. Ugye kiveri a kezemből a botot, úgyhogy laza a fék. Úgy van, hogy mondta, azért el kellett telni egy ilyen másról rosszának, mire megjelentek. De minden egyes eltelt perc nekünk dolgozik. Igen, és érdekes, hogy már tapasztaljuk a jelenlétét, legalább fél órája, vannak beleütések a kosárban örlés közben. Igen. És nehéz, még így is, hogy megtalálja a csalit, illetve hát, hogy véletlenül ugye felszívja. Ezért kell ez az erős nagy horog, mert olyan hirtelen irányváltásai vannak ennek a halnak menekülés közben, hogy a kisebb horgot egész egyszerűen kirázza a szájából az ilyen hirtelen fordulásoknál. Nem az aprajából van.
Micsoda gyors mozdulat. Hát ez... Na megvan, miért jöttünk. Köszönöm. Ide akadt a felső ajkába a horog. Elég jól átvitte ez a vastag horog. Jó tanácsként mondom, hogy horogszabadításnál legyetek nagyon óvatosak, mert ez a hal ez nagyon szeret ugrálni itt a bölcsőbe is. És sérülésveszélyes ez a nagy horog, hogyha kiveri a szájából és magunkba akasztjuk. Hát itt van egy szép visegrádi busa. Bár azt mondják, hogy nem egy szép hal, de kitűnő sportértéke van legalábbis számomra. A fárasztásának minden pillanata élmény. Akármennyire is sporthorgászok vagyunk, ez a halfaj invazívnak számít Magyarországon, így aztán a természetes vizekből kifogott példányokat tilos visszaengedni a vízbe. Így ez se kerül oda-vissza, hanem haltartóba helyezzük. Megvan. Sipikém. Itt a következő. Merült. Ez nem lesz olyan nagy, mint a tiéd. De nagy az. Nagy. Most ért észhez. Félelmetes mindenre van ennek a musának. Nyugodtan belemehetsz a vízbe. Ez a kis musa nem érdemli meg, hogy belemenjél derékig a vízbe. Sipi, hát azért a főnöködé csak megtehetnéd ezt. Meg ezért a... Erről lenne, akkor ugranék. Na, ez is megvan. Köszönöm. Ez a Hayabusa K1 horog, ez nem kegyelmez. Ebbe a borzasztó kemény szájperembe is úgy hatol be, hát az életébe el nem ment volna. Még kiakasztó is lesz könnyű, de kibírtam. Egy kisebb visegrádi busa, de ez is milyen jó erőben volt. Megküzdöttünk egymásra és nyert a jobb. Essen néhány szó a végszerelékről is. Azért csak néhány, mert ez is a végletekig le van egyszerűsítve. Tulajdonképpen áll egy 40 g-os pelletféder komplit kosárból, a saját forgójából, ami itt alul található. Ez ilyen félfix rendszert alkot, és ebben van belehurkolva a horog előke, amely változó hosszúságú. A kiindulási hossz nálam az 5 cm, és ezt lehet esetleg növelni 10-12 centig, attól függően, hogy a busa mennyire hajlandó a fenék közelébe táplálkozni. A horog pedig egy vastaghúsú, nagyöblű horog, amely kellően erős ahhoz, hogy átüthesse a busának a kemény csontos száját. A horog típusa Hayabusa K1, jelen pillanatban ez 6-os méret, amit használunk itt. Bár egyszerű a végszerelék, de nagyon fontos, hogy minden eleme harmóniában legyen, azért, hogy elkerüljük a halvesztéseket, ezért a horog előkének is kellően erősnek és vastagnak kell lennie. Ez most itt egy 0,18 mm-es Brax Pro. Ez már azért bírja a gyűrődést. Azt hittem behúz a vízbe. Nem szokott, de ez már rendesebb darab. Sipikém, ez nem tököl, amikor el akarja vinni. Ez nem? De nekünk sincs sok
választásunk, mert különben elvisz a cuccot. Ezt is nemrég dobtad be? Most, ja. 2 percet dobtam be talán. Ezt az erős botot így meggörbíti. Egy finom metódfédelbottal meddig fárasztanánk ezeket? Hát egy olyan jó angolos pálcával 1,5 órát adnék neki. Hát, ez azért gyorsabban partra tereljük őket. Aha, ez már termetesebb. Melléne szákolj, Sipi. Nem mertem megszállni, mert átmegy a merítőn is, átrobog rajta. Azaz. Ezt megfordítottad finoman. Ez a finom cucca. Elkaptad. Ügyes vagy, Sipi. Szép volt. Azért, ami így végigéri a méteres ponybölcsőt, az már bizony veri a 10 kilót. Hát ez konkrétan az előző halnak a duplája. Nagy busafejű busa. Amilyen ronda, olyan szép. Egy biztos, nagyon nemes ellenfél, igazi sporthal. Te mit csinálsz? Megvan azért, a hal, az a lényeg. Ez busa lesz, Gábor. Jaj, de meglepő. Gyere már bal oldalra, légy szíves. Most nagyon itt vannak. Jó itt? Jó itt. Most úszik kifelé. Egész idáig. Megvan még? Meg még szerencsére. Nem ment el? Még nem. Most azt a pillanatot várom, hogy bebírok dobni. Nyugodtan dobhatsz. Hát persze, összeakadunk. Ura vagyok a helyzetnek. Gondolom. Hozom a merítőt, jó? Köszönöm. Most azért már van itt hal. Ez is bedobtam, és konkrétan 1 perc múlva elcsavarta. Frankon be kell neki támasztani. Nem játék ez. Úgy magára tekerte a zsinórt. Egyébként biztos vagyok benne, hogy aki megfogja élete első busáját, onnantól kezdve akar fogni többet is. Igen, mert egyébként maga a horgászat az baromi nagy élmény. Nem említettem a végszelék bemutatójánál, de most egyértelműen látszik, hogy a végszeléken csak 1 horog van. Eleinte, amikor elkezdtünk busázni, 2-vel pecáztunk, de többször tapasztaltuk, hogy 90%-ban az alsó horgon van a hal, az akad a szájába, úgyhogy egész egyszerűen elhagytuk a felső horgot. Nincs értelme ennél a technikánál sem a 2 horognak. Azaz. Szerencsére mellé szákoltam. Még egyszer. Elkaptam. Ez is szép. Újabb szép busa. Működik a technika, kérem szépen. Időnként nem árt a horogelőket is frissíteni, mert van némi igénybevétel. Igen. Egyébként itt rajtatok kívül az öbölben horgásznak mások is busára? Mit tapasztaltok? Nagyon sokan horgásznak célzottan busára. Mondhatom, úgy terjed ez a technika most, mint a futótűz. Ennek oka ugye, hogy egyre többször mutatjuk meg mi is, milyen szép halakat lehet így fogni, meg magát a technikát is. És nagyon tetszik az embereknek, hogy milyen egyszerűen kivitelezhető ez a módszer. Amikor itt horgászunk Zoli barátommal, nagyon sokan megállnak mögöttünk, nézik, hogyan kell ezt a technikát űzni, ellesik a praktikákat, és megtetszik nekik az, hogy milyen egyszerűen lehet ezzel a módszerrel pecázni, és milyen eredményesen. Csak azt látjuk, hogy a következő héten ugyanezek a srácok lejönnek ide, és ekkora gombócokat dobálnak a vízbe. És fogják a busát? Nagyon, igen.
hatalmas visegrádi busa. Bár, hogy Sipi mondta, vannak egy nagyobbak is. Remélem hamarosan velük is összehoz a jó sors. Észrevette a megmerítőt. Szép fehér busa a visegrádi öbölből. Ez az átlagméret, ha ez odáll az etetésre, akkor egymás után lehet fogni azért többet belőlük. Mindketten egy-egy bottal horgászunk, azért, hogy ne legyen bonyodalom a hal fárasztása során, de előkészítve további egy tartalékbot van. Ezt minden alkalommal felcsolizva, gombóccal megtöltve félreteszem. Sipi is olyan helyre tesz, hogy ne legyen útba. Majd amikor eltelt az idő, most egy kicsit lassabbra vettük már az ütemet, olyan 5-7 percenként dobunk, akkor kitekerem, és az üres botot félreteszem, és így a másik előkészített botot időveszteség nélkül már is bevetem. És ehhez egy olyan üzembiztos fölszerelésre van szükség, amely ezeket a hatalmas gombócokat gond nélkül juttatja be a kívánt távolságba. A megakasztott, kőkeményen védekező busákat partra segíti. Ugye ehhez mindketten a 3,60 m-as Big Rivert választottuk. Ennek a dobósúlya elérheti akár a 300 g-ot is. Az orsók, amelyeket erre feltettünk, az a Longcast 6500-as méretű elsőfékes változata. Ez egy kemény horgászat. Látszik a végszerelékből, látszik a kifogott halak méretéből, az azokkal folytatott küzdelemből. Itt nincs helye vékony főzsnornak, ezért minden orsónk dobjára 28-as Power Pro fonott főzsnort csévéltünk. Ez jó megküzdött. Rendkívül mozgalmas ez a nap is, immár a sokadik busa a parton.
Most már nagyon aktív a horgászat, sok a kapás, van hal az etetésen bőven. Sipi, te technopofin kívül fogtál már bármilyen más csalival busát? Nem fogtam még mással, elvétve hallok olyanról, hogy valaki metodozás közben gumikukoricával fog egy-egy busát, de aki céltudatosan erre a halra horgászik, az mind ilyen nagy felhajtó erejű csalit használ, ami a nagy horgot ugye megfelelő pozícióba állítja. Szerinted a színeknek van jelentősége? Hát erre nem mernék 100%-os választ adni, amit tudok mondani, az a saját tapasztalatom, én a fehérrel és a sárgával fogtam eddig a legjobban a busát. Ami még nekem bevált, hogy nem egy nagyot vagy két ilyen közepeset teszek föl, hanem a kicsiből szúrok föl 3 a horog szárára, és valahogy az nekem úgy jobban tetszett, meg több busát adott. Busa lesz. Ez nagy ám. Innen nincs kiút, barátom. Újabb szép visegrádi busa. Ez a brutális nagy száj, amivel szűri a vizet. De hát ezt is meg lehet fogni sportszerűen, mint a mellékelt ábra mutatja. Ezekkel a nagy és erős halakkal folytatott küzdelem felpörgeti az embert, de megmondom őszintén, hogy így késő délutánra azért kicsit lejjebb ültek az elemeim. Nyilván nem véletlenül döntöttünk úgy, hogy még annak ellenére, hogy magasan van a nap, befejezzük a horgászatot. Reggel kezdtünk, és most délután döntöttünk úgy, hogy ennek vége. Hát megszámolni sem tudom, hogy hány darab busát segítettünk a mai nap folyamán partra. Ugye nyilván azért kezdtünk reggel, és horgáztunk délutánig, hogy megnézzük azt is, hogy mely napszak az igazán eredményes, és ebből egyértelműen kiderült, hogy délutánra pörgött ez föl úgy, amikor volt egy időszak, amikor kapást ért, és egyik halat a másik után, vagy akár duplán fáraszthattuk. Szerinted milyen mennyiségű busa lehetett az etetésünkön, amikor ennyire intenzív volt a horgászat, vagy milyen mennyiségű busa lakhat itt az öbölben? Belegondolni sem merek, és megsatszolni sem tudom, hogy mi óriási haltömeg lehetett itt előttünk már a délután folyamán. Egy azonban biztos, hogy ahhoz, hogy még ezzel jó módszerrel is egy helyre tudjuk gyűjteni az öbölben lakó busákat, kell legalább 1,5-2 óra aktív horgászat. Tehát mindenkinek azt tanácsolom, aki arra vetemedi, hogy ide jön busázni, hogy szálljon rá legalább egy fél napot. Meggyőződésem, hogy ezek a busák egész évben itt vannak, és februártól novemberig jól foghatóak, úgyhogy ha megtetszett nektek ez a technika, akkor gyertek ide a visegrádi öbölbe, a busák várnak titeket.